Azért nem minden pap sajt, bassz meg! Hát minden 14-nél ja. Szűkös játékot mutatkozott a zenegét, de nem sikerült. Mondjuk ezután való is volt, hiszen jó mezőnypozícióból indulhat az új ütemben. Támadó játék van, de akkor három teljesen különbséget mondjuk, hogy gyakorolták az országos tudást. Viszont jól is játszak, az egy elszabásban. És középen egy nagyon szép futójátékot láthatnak. Szabika a zöld meszt lecserélt egy zöld nadrágra. Lecsúszott Úgy néz ki, mint ha erről a manók. De még Szabó Ádám kezében labda. Gyönyörű volt! Megint elállt. Ha akarjuk, még időt kérhetünk, nem tudom mennyi idő van még hátra a játékból. Még egy 7 perc. Náluk nem lehet tudni. Poli, mennyi idő van még a játékban? Hajrá, Revel! Hajrá, Revel! Kicsit lassan. igen. Kicsit lassan került át a labda a mindenkinek kezébe. Jó, hát úgy hiszem, nagyon kevés idő van hátra. Menjetek haza és várjátok az ufót. Hajrá, Rebel! Hajrá, Revel! A bírók megállították a játékot. Megint akar állni. Na. Szabálytalan felszerelés. Lejárt az idő, úgy van. Nem hagytad végigjátszani? Hogy az anyádat bassza? Nem hagytad végigjátszani? Mocskos buzi! Első mérkőzésünk. Rúdodalmaz, Miskolc helyegő, 14-35. Megőrizte ezzel a keleti csatorban első helyét Miskolc lett. Ellenségét. Nekünk a Rúdodalmaznak pedig elég volna. Mindenképpen játék a legközelebbi mérkőzésükben. Kamatrállán. Még inkább biztosan rájátszák a többét. Mint tudjuk az elejét elvetően, de más előfordulhat. Úgyhogy várunk mindenki annál mérkőzésre is. Megveszünk Izrael össze. A lejutáskor velük a szurkoltokat, nagyon hálásak vagyunk. Köszönjük a Miskolciaknak a sportszerű mérkőzést. Gondolom, hogy nagyon látványos életet láttunk. És megérdemeltünk a győzelmét. És természetesen mindkét csapatnak köszönjük a sportszerű játékot. Köszönjük, fiúk, nagyon voltatok ti! Lázadó lelket nem lehetett megfogni. Azt kérik, hogy vegyétek le a hangot. Hangot vedd le!
tovább, mert hírek szerint 3 órakor következik a második mérkőzés.